Sziasztok, Sándor vagyok. A Rehab Partner Alapítványnál dolgozom. Az alapítványunk Európa legnagyobb otthonápolási eszközkészletével rendelkezik. Nagyon sok megkeresést kapunk a segítségre szoruló betegektől és az őket ellátó hozzátartozóktól. Sok a kérdés a termékek működésével kapcsolatban. Miként lehet szétszerelni vagy éppen összerakni, illetve szállítani őket? Szeretném most megmutatni nektek ezeket az eszközöket használat közben. Ez itt a MoLift betegállító működés közben. Tudomásunk szerint ezt az eszközt kevésbé ismerik Magyarországon. Egy betegállítóval rendkívül egyszerű egy személy mozgatása egyik helyről a másikra. Most megmutatom nektek, hogy lehet a beteget a kórházi ágyból átsegíteni egy kerekesszékbe. Mi ezeket az eszközöket adományként adjuk. Az igénylőktől csak az eszközzel kapcsolatos logisztikai költség egy részét vagy teljes egészét kérjük.